Sziasztok gyerekek! Ebben a videóban most egy Minecraft Parkour mapon fogok játszani. Amúgy csak a halkító gombom ilyen nyomós, mert ugye nekem hátul van, mert LG-n van nekem. Hát azért survival, mert ugye ha flyolok. Ez mi? XD. Ja, ezt egyszer már kivittem. Csak ugye még a régebbi telefonomon. Na várjatok, ezt visszaállítom, így. Na ez nem angol, ezt én nem bírom kiolvasni. Jó. Ezt felvesszük, meg egy ilyetni. Oké. Erő. Arra volt. Jó, hát ez is jó. Vagy mi a fene, nem tudom. 38 percig van erőm. Hát kezdjük itt. Ne. Ó, de jó, megmarad a cucc. Game Rule Keep Inventory-be van írva. De Istenem, ez nekem már nem megy. Nagyon régen jumpoltam itt telefonon. Ne! Kecske sajt. Ó, hogy itt erre kell. Rendben. Ez már most nem sikerül valamihol. Jó, én most azért váltok át kreatívba, mert ez így nagyon nem jó, hogy folyton csak így leesek és meghalok, igen. Erről beszélek. És engem nem érdekel, ide flyolok vissza. Amúgy nem a luxusház bemutatós videómat, hanem azt a videómat, amelyikben azon a kalandmapon vagyok. Ügyes vagyok, gratulálok. Azon még nem játszottam, és mikor na jó, az ilyeneket utálom. Bocsánat gyerekek, de ezt muszáj repülnöm. Ne! Kecske sajt. Jaj! Ó. Erről lecsúsztam csak. Jó. Ide. Jól van. Nem érdekes. Csak point. Jó, akkor csinálunk egy estét. Jó, kérlek ne dobjál le, kérlek ne. Jó, köszönöm. Jó, ezt a egyik videós ismerősöm ezt nagyon jól csinálja, ezt a kerítés parkourt. A Mark 36. Aj, cseszétek meg. Így. Jó van, ide. Jaj, ne! Ne csesz! Jó. Figyelj, itt is van. Jó, hát ez semmit csak aktivál. Akkor megint csinálunk egy nightot. Oké.
Oké. Jó. Checkpoint. Na, ezt már jobban szeretem, a jégen ugrálást. Mert ezt legalább tudom is. Csak nem annyira profin. Úgy egy kérdés. Szerintetek James az nálam jobban ugrál? Jó. Széléről csúsztam le. Ez a rémálmom. Vagy na nem úgy, hanem hogy rossz az ajtón ugrálni. Hát, oké. Very good. Eddig nagyon jól haladunk. Na, ez nekem jobban megy, mint Jamesnek. Az ajtón ugrálás. Jaj, de ezeken a doppereken, vagy mi a nevük. Nem már. Miért nem ugrik, én ezt nem értem. Jó, ezt nem lehetett átugrani. Vagy de. Jó, megint csinálunk egy éjszakát. Kaktusz. Na ide szépen beaddolok magamnak OP-t. Ezért elnézést kérek. Jaj. Igen. Hirtelen egészen kreatív vagyok. Ezért nem sebez ez a szar. Vagy ezt survivalbe kéne kivinnem? Hát mindegy, én azért vagyok most kreatívban, mert hogyha leesek, tudjátok, akkor így meghalok, meg minden, stb. És akkor az úgy nem lenne jó, nem? Amúgy, aki játszik Mesteremcén, és mondjuk van egy szervere, az nyugodtan írja le kommentbe, és én majd ott csinálok egy videót pár haverommal. Na ezt tényleg nem lehetett. De most itt ezt hogyan lehet? Na, ez meg a másik, amit utálok. Jó, mondjuk azért ilyen kerítésen nem olyan rossz jumpolni, hát olyan idegtépő tud lenni néha számomra. Amúgy csak a szél fúj, hogy halljátok. Gyerünk. Ne, és pont itt engedem el a sprintet. És komolyan? Jó, mindegy, úgyis kreatív vagyok. Az a checkpoint. Kérlek, ne dobják ki a lávába, kérlek. Na, én itt szeretek lávába ugrálni. Ezért beleszok itt egy jó pét. Azt egy a jump. Jaj.
Jó. Bekapcsolom itt a flight. Így. Mert ugye ide általában James is visszaszokott így. Mi van? Labirintus. Jól van. Ez az egy, amit a legjobban utálok. Oh shit. Hogy itt csak ki kellene ütni. Jó, hát akkor én is beadolok egy szép kis gyémántsákányt, egy fullosat. Így, mondjuk ezt nevezhetjük hacknek is. Nézzük ki, igen, ezzel is lehet kiütni a bedrockot, mert ugye a bedrockot az semmivel se lehet. Amúgy ezt most mondok valamit, és ez igaz. Fönn voltam egyszer egy olyan mesteremcés szerveren, amin ugye IP-s, és minden free volt. Tehát így ilyen szórakozó helynek lehet nevezni. Tehát a OP almaz ingyen volt, a full diaszett ingyen volt, a gyémánt és a mesteremcén meg egy csomó cuccért mennyit kell küszködni, ott meg csak úgy ilyen lazán free van minden. Tehát én erről nem tudok semmit sem mondani. Na mindegy. Tehát akkor ennek a videónak ennyi is lenne. Én Bence voltam, és hogyha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, és iratkozz fel. Köszönöm, megnézted, én Bence voltam. Na, sziasztok!